I love origami, but that's not my favorite one. Gebedj meg. Ja, bánat akkor a kedvenced. Mi volt itt? Hát pedig én ott látok egy darut, de mindegy. Nem fog beszélni, mert most ki kell hajtogatni a megfelelőt neki. Oda teleportált még egy papír. Na, ez már tetszik? I love origami, but that's not my favorite one. Akkor azt, hát nem igaz már, neked semmi nem jó. Nem csodálom, hogy senki nem látogat meg, mert válogatsz. Édes Istenem. Kutya. Kapsz egy kutyát, örüljé. Jaj, már! Ez lesz a jó, mert ezt nagyon sokáig kell hajtogatni. Oh, you know how to do these little dogs too. My children loved origami. I taught them how to do it. Erre bezzeg emlékszik. John loved the little dogs. He always wanted to call them Max. Max, Max, Max. All dogs with the same name. I was wasting my time telling him they couldn't all have the same name. But he always wanted his paper dogs Max. It's funny, isn't it? I cried when they told me. I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand. The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? They were really very nice people. I met them, you know. In the beginning, I used to go and see my little boy. And then I got sick and I couldn't go any longer. Perhaps he thought I'd forgotten him. He must have thought I didn't love him anymore. His name, Mrs. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Please, Anne. His name. What was his name? Come closer. Mit mondtál? Mit mondott neki? Imagine. Mi az a vörös szoba? Amúgy gondolom van rá trófea, hogy elsőre eltalálod a kedvencét, és Isten igazából, tehát, ha nagyon visszagondoltam volna, akkor eszembe juthatott volna, hogy a kutya, mert Ethannél is általában mindig a kutya volt, Johnnak a síránál is a kutya volt, csak
egyrészt nem ismertem fel, hogy az a kutya akar lenni, másrészt pedig most így hirtelen nem jutott eszembe, hogy pontosan mi volt az. Most, amikor kihajtogattuk a kutyát, így már eszembe jutott, hogy a legtöbbször a kutyát lehetett látni. Kihajtogatva. Mi az a vörös folyosó? Mi az az üveg? The last trial. The last question. Are you prepared to give your life to save your sons? There is a deadly poison in this file. It will kill you in exactly 60 minutes. If you drink it, you will get the last letters of the address. You will have enough time to save your son and say goodbye to him, but then you will die. You can drink the file or decide to leave. The choice is yours. De most melyik? Gondolom a fölfele nyíl, megiszom. Ez mi? Megvizsgálom. Tehát megiszom, és 1 perc múlva meghalok, de az 1 perc, az pont arra lesz elegendő, hogy hát nem, hogy megmentsem, hanem hogy elbúcsúzzak a fiamtól, de akkor elvileg neki túl kell élnie. Egy óra? 60 perc. Ja, akkor félretettem. Akkor 1 óra. Jó. Jó, az mondjuk logikusabb. Az 1 perc, az nem tudom, mire lett volna elég innen eljutni. Jó, tehát akkor 1 óra. 1 óránk van arra, hogy eljussuk a fiamért. Megyek be, alszok egy filmen. Lurk. Nektek meg jó éjszakát. Rendben, katona, szépen itt voltál, és kellemes szép éjszakát kívánok. Igazából, amilyen utat végigjártunk Ethan-nel, itt úgy is tudjuk jól, hogy melyik döntés fog érvényesülni. Tehát ezen a ponton már szerintem nincs kérdés. The last letters have been sent to your phone. Theodore Roosevelt Road 852. I did what I had to, Sean. Your dad's coming to save you. Legalább ez íze lehetne jó. Hát, egy méregnek. Sacrifice. Drink the poison. Trial master. Végigcsináltuk az összes feladatot. We've only got a few more hours left to save Sean Mars. There has to be a goddamn clue somewhere. It's probably staring me in the face.
This kid's gonna die, and I'm going around in circles! All packed up and ready to go? What are you talking about? The investigation's over. We know who did it. We no longer need your services anymore, Norman. So you can ride your files all the way back to Washington. I'd be lying if I said I was gonna miss you. Te se fogsz hiányozni, ne aggódjál. The investigation isn't over. You have absolutely nothing on Mars. Mars is guilty. Case closed. Anyway, it's no concern of yours now. You're off the case. So pack up and fuck off. Blake, you are an unbalanced, psychopathic asshole. Jön a bunyó. I'll take that as a compliment. Honestly, I don't give a shit what you think. I found the origami killer. Everyone's happy. End of story. Have a nice trip back, Norman. Tévedtem. Pedig most beleálltam volna a bunyóba szívesen. De mi ez, ami cipuzik? The killer's name is here. Somewhere in this data. I just have to find it. Find it before it's too late. Jézusom, most nekem rá kell jönnöm? You should be careful not to overindulge in you-know-what. It can be dangerous. Very dangerous. It'll end up killing you if you're not careful. That would be most unfortunate, sir. De miért forgattál annyit rajta? Harry was in record mode when I was fighting with the killer. Perhaps there's something on it. The sword was already in Paco's office. It's got nothing to do with the killer. Gold watch. I'm sure I've seen this before somewhere. Larry's promotion present. Ki az a Larry? The watch they give for promotions to lieutenant. The killer is a cop. Nem, igen, nem, tehát az csak az aktuális kitűnt, vagy előléptetés, de igen, tehát azt tudjuk, hogy az elkövető egy gyilkos, az a lényeg igazából. Looks like the killer is a cop. Carter Blake!
That would explain the dead-end investigation and his desire to frame Ethan Mars. Az a baj, túl egyszerű lenne, hogyha Blake lenne, az szerintem. Meg úgy nem találom benne a megoldás, hogy Blake lenne az. 2 receipts from the same gas station. Might be near the killer's home. Ugh, that doesn't get us anywhere. The killer lives in this zone. 342 people live around there. Not good enough. Gotta find a means of identifying the killer more precisely. The gun the killer left at the Blue Lagoon. Perhaps there's some way of tracing its history. Impounded in a police case 5 years ago, the gun is still supposed to be in police custody. Who checked it out? If not a cop. Sejtettem, csak megpróbálok mindent igazából. Nem tudom, hogy ebben a videóban találhatok-e még valamit. Mit mondtál a verkedős jelenetnél? Én azt nem tudom, hogy 10 perc, mi történt, szóval honnan tudja már, mit mondtál vele? Melyiknél? Csak ugyanolyan katonát találja meg. Itt a klubban. Nem. Nem emlékszem. Tűha, miért van vihar? Mi? Vérzik a szeme. Vér folyik a szeméből. There is always a railroad line adjacent to where the bodies are found. And all the victims disappeared in the fall. De ha kilépek, akkor nem fogok rájönni. Meg kell hozni ezt az áldozatot. The killer is white, aged between 30 and 45. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time.
Hát még tudom folytatni, tehát akkor valamit még nem találtam meg. Valamire még nem jöttünk itt rá. Oké, már a másik szem is vérzik. A copost néz... Mi? A kapost. De már mit nézek? Vagy mi? Nem értem én jelen. Ja, ezt? Hoppá. Cop. There's only one cop in Oh. that geoprofiling zone. Hogy most megtudtuk, hogy melyik rendőr van abban a körzetben. He owns a warehouse on the docks. If I'm wrong, Sean Mars is dead. Eltűnt a vér. Gyere meg a kontroller. Nem tudom miért. Szerintem gyanút fogott rajtunk. Nerd. Find our clues using Gary, Ramsey's magic fish tank, and find origami killer. Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm hurrying. I'll be right back. Amúgy ez itt véletlenül nem egy kék Chevrolet? Dad, it's John. He found your bike. He's driving. you little pest. Leave me He's got the gun, Dad. Come on, John's gonna die. John's gonna die. be one less greedy mouth to feed, won't it? Go Please, Dad, I'm begging you. John's gonna die. John's gonna die, Dad. Crap! Please, Dad. You've got to save John. I tried, John. I really tried. But he wouldn't come. Please don't die, John. Kérlek, ne hajj meg! Don't forget about me, Scotty. Scott. Scott. Találkoztunk mi már ezzel a névvel, hogy Scott? Nekem nem rémlik. Ugye Scott Shepard, de vélhetően a Shepardot megváltoztatták. Ismerem is.
Scott Shelby. Tényleg. Az a baj, annyira a Shelby maradt meg bennem, hogy elfelejtettem, hogy ő Scott Shelby. Azért azt annyira nem jó ötlet a tűzbe dobni ám, de mindegy. Most gyűjtöm a gondolatokat, hogy erre most mit mondjak. De fura helyen van az a klincs. Na, biztos sokat Skyrim-eztél, mi? Már megy az ajtónyitás. Your touch, girl. The origami killer's apartment. There must be something that'll tell me where Sean Mars is.
used to be a cop. Probably knew exactly how an investigation would be carried out. Norman ide tart. Jó, de Norman látni fog Scott Shelby-nek a lakása. A cop's uniform. Always trust a cop. That's why children went with him. He was dressed as a cop. Tehát Norman tudja, hogy egy rendőrt kell keresnie. Sean Mars. Oh, the lunatic's been watching him drown. But it's some kind of a well filling up with rain. Shit, it needs a password. Nyilván. Azt mondja, hogy John. Max. Got it. Max. The name John gave to his paper dogs when he was a child. What the hell is that? An address. It's gotta be where Sean Mars is. Hurry. There's no time to lose. De gyegér? Patkány. Menő. This is where he cultivated the orchids that he left on the chest of his victims. So you found my little secret? It's over, Scott. All those children killed just to find a father capable of saving his son? Shut up! You don't understand. There's one child left. There might still be time to save him. Let him go. Do what your father couldn't do. Get in there. Jó, tehát nem is a gyerekgyilkosság volt a lényeg, hanem az apákat akarta tesztelni, hogy mennyire szeretik a fiaikat, vagy a gyerekeiket. És hogy mit lennének képesek megtenni értük. Most pont ezen kezdtem el agyalni, hogy de miért az egész. Na. Most mit akarok eltörni amúgy? Mi történik? Ajaj, valami füstöt tol befele. Ott van. Ja, felgyújtotta az épületet. Hát akkor ott nem megyek ki. Vagy de?
Gyerünk! Gyerünk, Madison! Meg ne halljál nekem. De... Ah! It's way too high. I'll kill myself if I jump. I gotta find something else. Nem ugrok. Ajaj! Nyisd már ki. It's way too high. Mindenhol túl magasan van! Bázd meg! Nem igaz, hogy sehol nem lehet kimenni ebből a rohadt épületből. Nincs jump! Miért lakik ilyen magasan ez a nyomorult? De... nyomogattam! Barom jó? Örülök. Gyerünk! Hol vagyok egyáltalán amúgy? Lesz, Istenem már! Na végre! De ezt vártam, hogy az a lehetőség felvillanjon. Nem ez lesz a megoldás szerintem. Hűtő, hűtő, Indiana Jones, Indiana Jones, Indiana Jones! Indiana Jones akarok lenni! Gyerünk, másszál be, másszál be, másszál be! Indiana Jones! Azaz! Minden megold! Indiana Jones? Nem láttad az Indiana Jones 4-et. I know where Sean is. I've got to tell Ethan. Ethan tudja, hogy hol van. Igazából. Ethan, it's Madison. I know where Sean is. He's at 852 Theodore Roosevelt Road. He's still alive. You can still save him. I'm on my way. Be careful, Ethan. The killer's still out there. No one's gonna stop me from saving my son. Amúgy nem figyeltem, ki volt a másik, akiket fel lehetett hívni.